Claudia, legdrágább hugom. Már egy hete Akkóban vagyok, épségben és egészségben, de a legrosszabbra készülök. A férfiak és nők, akik etettek és elszállásoltak, figyelmeztettek, hogy a Masyafba vezető utat zsoldosok és banditák lepték el, akik nem földszülöttei. Rágondolni és félek, hogy ez mit jelenthet. Amikor elindultam Rómából 10 hónappal ezelőtt, egyetlen cél vezérel csak. Fel akartam fedezni azt, amit apánknak nem sikerült. Egy évvel a születésem előtt írt levelében említést tesz egy Masyafi várkövei alatt elrejtett könyvtárral, egy szentélyről, tele felbecsülhetetlen értékű bölcsességgel. Mit fogok hát találni, amikor odaérek? Ki fog üdvözölni? Egy csapat felajzott templomos, ahogy azt gyanítom? Vagy csupán a hideg és magányos szél süvítése? Masyafot több mint 300 éve nem lakta asszaszin. Vajon még mindig sajátunknak tekinthetjük? Örömmel fogadnak-e majd minket ott? Megviselt ez a harc, Claudia. Nem azért, mert elfáradtam, hanem mert küzdelmünk úgy tűnik egy irányba halad. A káosz felé. Most több kérdésem van, mint válaszom. Ezért jöttem el ilyen messzire. Hogy megvilágosodást találjak. Hogy megtaláljam a hatalmas Altair által hátrahagyott bölcsességet, mely által talán jobban megérthetjük harcunk célját, és a benne betöltött szerepem. Ha bármi történne velem, Claudia, ha a képességeim cserben hagynának, vagy az ambícióm tévútra vezérelne, ne akarj bosszút állni a nevemben, csak harcolj, hogy tovább kereshessd az igazságot, mely mindenki hasznára válhat. Az én történetem csak egy a sok ezerből, és a világ nem fogja megsínleni, ha ideje korán véget ér.